A Baltikum három fővárosa kevesebb, mint 100 óra alatt. Nézzük belefére! Itt vagyok a budapesti reptéren, és nem sokára indul a járatom Vilniusba, Litvániába, és kísérletet teszünk arra, hogy kevesebb, mint 100 óra alatt megnézzük a Baltikum mind három fővárosát. Itt vagyunk Vilniusban. Nagyon szép időnk van szerencsére. Ez az első megállónk itt a balti túrában. Nem sok időnk lesz itt, ugyanis holnap délelőtt megyek tovább Rigába, de megpróbáljuk kihasználni ezt az időt, hogy minél több érdekességet megnézzünk itt ebben a tök szép városban. A Fehér hídnál kezdtem az utamat, a Business negyed lábánál. Ez a híd köti össze a modern és a régi városrészt. Az itt található park tele rollerező és kosárlabdázó fiatalokkal. Itt a kosár tényleg nemzeti sport, sajnos az Žalgiris meccsre most nem tudtam eljutni. Ezután trollira szálltam, hogy elmenjek az Óvárosba. Jegyet bankkártyával lehet venni 1 órára 1,25 euró A katedrális tér és a Szent Anna templom kötelező látványosság, de nagyon jó hangulata van csak bolyongani a macskaköves szűk utcákban is. Naplementére felmentem a Gediminas toronyhoz. Innen a panoráma fantasztikus, a naplemente fényében tényleg gyönyörű a város. Mielőtt teljesen besötétedne, elnéztem a hippi negyedbe is. Ez egy különleges része a városnak. Önálló köztársaságként hivatkoznak magukra, saját alkotmánnyal, elnökkel, zászlóval és még himnusszal is. Természetesen nem lehet kihagyni a helyi ízeket sem. Elmentem a város egyik legfelkapottabb foodcourtjába, ahol megkóstoltam a helyi Zeppelinite, ami egy krumpliból készült gombóc hússal töltve. Nekem nagyon ízlett. Később kicsit sétáltam még az esti belvárosban, hogy élvezzem Vilnius csodás hangulatát. De holnap irány Lettország. Reggelire még megkóstoltam a kibinaszt, ami egy félhold alakú töltött tésztaétel, és indult is a buszom. Úgy tűnt, a sofőr nagyon komolyan veszi a menetrend betartását, simán előzgetett mindenkit a 2x1 sávos úton, személyautókat, kamionokat, nem igazán vagyok ehhez hozzászokva. Megérkeztem Rigába egy körülbelül 4,5 órás buszút után, mert a buszsofőr mindent megtett, hogy ez ennél rövidebb legyen. Lényeg, hogy minden oké, és itt vagyok, van még körülbelül 1,5 órám a Riga FC meccséig, addig szerintem nézek valami ebédet. Egy gyors burger után elindultam a meccsre. Mint kiderült, a Riga FC nem mindig a nagy stadionban játszik, csak a komolyabb, főleg európai kupameccsek vannak ott. A többit pedig itt, a Mezsa Parks Sport Village-ben rendezik meg, ami, hát őszintén, inkább egy edzőpályára hasonlított. De a szurkolókat ez egyáltalán nem zavarta, a hangulat meglepően jó volt, laza, közvetlen, kicsit családias. A mai ellenfél a BFC Daugavpils. Jegyet online vettem 8 euróért. Bent a sör és a fokhagymás kenyér, amit konkrétan mindenki evett, 6-6 euróba került. A meccs végül 4-2 lett a Riga FC-nek, már 3-0-ra is vezettek, aztán a Daugavpils kicsit rájuk ijesztett 3-2-nél, legalább volt egy kis izgalom is. Láttam 6 gólt és egy jó meccset, a színvonal talán valahol a magyar MB2 környékén lehet. Még egy nevet is megjegyeztem, a brazil Reginaldo Ramiresét, aki 2 gólt lőtt és egyértelműen ő volt a meccsembere.
Rigában Vilniushoz hasonlóan megtalálható egy óvárosi és egy modernebb rész. Ebből adódóan nagyon különböző arcait tudja mutatni nekünk a város. Az óvárosi oldalon kezdtem. Itt található többek között a Szabadság emlékmű, a nemzet egyik jelképe, melyet a nap egészében katonák őriznek. A Szent Péter templomot vagy a Fekete Fejek házát is mindenképp megéri meglátogatni. Utóbbival szemben található a Városháza is. Szembeötlő a két épület közötti különbség. A város talán legfurcsább épülete a Nemzeti Könyvtár, ami a Daugava folyó túloldalán helyezkedik el. A kőhídon átkelve könnyen eljutunk hozzá. Már messziről kimagaslik a környéken. Kicsit tovább sétálva eljutottam a Győzelem Parkba, ahol a jó időnek köszönhetően rengetegen voltak. Biciklisztek, gördeszkáztak, kosárlabdáztak, kihasználták az első igazi tavaszi hétvégét. És természetesen Lettországban is ki akartam próbálni valamilyen tradicionális ételt, szoljankalevesre és egy klasszikus lett fogásra, a szürke borsóra esett a választásom. Nem a leglátványosabb ételek, viszont az utazásom legjobb ebédjét fogyasztottam itt el. Egyelőre minden a tervek szerint halad, sikerült mindent megnézni Rigában, amit szerettem volna, most még van egy kis időm élvezni a napsütést, aztán pedig irány Tallinn. Jó reggel Tallinnból! Hát az idő az sajnos nem olyan kegyes hozzám, mint az előző két helyen, de erre lehetett számítani, és természetesen ez nem változtat semmit a tervem. Járjuk be a várost! A három város közül nekem Tallinn óvárosa tetszett a legjobban. A középkori városfalak, tornyok és a macskaköves utcák miatt tényleg az az ember érzése, mintha egy erődben sétálna. Gyalogosan is könnyen bejárható az egész. Gyakorlatilag minden sarkon találni valami érdekességet. A középkori városháza és az előtte lévő tér, az ortodox Alekszandr Nevszky székesegyház, vagy a Szent Miklós templom. Tallinnban több fantasztikus kilátó is van, ahonnan be lehet látni az egész óvárost, a városfalakat és egészen a tengerig nyúló panorámát. Ellátogattam a tengerpartra is, ami ezen a részen inkább kikötő. A homokos strandok kicsit kijjebb vannak, de az 5 fokban és esőben most ezt inkább kihagytam. A Linnahol egy hatalmas betoncsarnok a parton. Erősen szovjet hangulatú és nagyon elhanyagolt. Régen koncerteket és sporteseményeket tartottak itt. Jöhetett az ebéd, pelmennyire esett a választásom, ami egy orosz eredetű töltött tészta. Ezután még ellátogattam a balti Ján piacra és a Telliskivi Creative Citybe, ami teljesen más hangulatot hoz Tallinn többi részéhez képest, tele street arttal és designboltokkal. Sajnos az időjárás kicsit keresztül húzta a számításaimat, így a naplementét nem tudom megmutatni, viszont láttam, hogy a környéken van egy tök jó Lego kiállítás, nézzük meg azt! Gyakorlatilag kipipáltuk Tallinnt is, valahol iszom még egy sört, holnap reggel pedig indulás haza. És újra itt vagyok Budapesten, ahonnan elindult ez a videó, 97 óra és 39 perccel később, tehát igen, belefért 100 órába megnézni ezt a három fővárost. Nincs hiányérzetem, szerintem megnéztem mindent, amit szerettem volna, természetesen lehetne még találni extra dolgokat, de
de most itt nem ez volt a lényeg, belefért 100 órába, láttam mindent, amit szerettem volna. Sikerült!